Joe Marinelli 2010 óta egy sikeres festéküzlet tulajdonosa, akit édesanyja halála után nagyon sok stressz ért, ami viszketést és fájdalmas kiütéseket okozott. Borzalmas volt, annyira viszkettem, hogy még hátvakarót is használnom kellett. És még emellett a vállaim és a hátam is szörnyen néztek ki. Emiatt még az intenzív osztályra is be kellett mennem. Az orvosok gombásodás elleni krémet és más gyógyszereket írtak fel, azonban semmi sem használt. Joe fájdalomcsillapítókkal élte a mindennapokat. Naponta 12-15 fájdalomcsillapítót kellett bevennem, hogy elviselhető legyen a fájdalom. Ráadásul ilyenkor 10 allergia elleni gyógyszert is beszedtem. Ahogy múlt az idő, egyre súlyosabb kiütések jelentkeztek. Éjszakánként úgy éreztem, mintha az egész hátam égne. Kétségbe esettem, vakargattam magam a körmeimmel és a hátvakarommal. Próbáltam enyhíteni a tüneteket, de az erős vakarás miatt vérezni kezdtek a vállamon, a hátamon és a mellkasomon lévő kiütések. Ha akkor valaki meglátott volna, megijedt volna. Miféle súlyos betegségben szenvedek? Úgy rettenet ronda volt a testem. Joe Istenhez fordult segítségért. Sokszor elsírtam magam az Úr előtt, és térdre borulva imádkoztam. Kérdeztem Istent, hogy miért történik ez velem, és elmondtam neki, hogy már nem tudok tovább így élni. Egy reggel, amikor épp a 700-as klubot nézte, hallotta, mint Terry így imádkozott. Hallottam, hogy Terry azt mondta, hogy valakinek egyfajta bőrfertőzése van, ami nagy fájdalommal és viszketéssel jár, és egyre tovább terjed a bőr felszínén. Azt mondta, hogy úgy tűnik, hogy semmi nem tudja megállítani, de ma van az ön napja. Jézus most meggyógyítja önt, csak vegye át a gyógyulását, mondta. Felleugráltam az örömömben. Hálát adtam Istennek a gyógyulásért, és hittel elfogadtam, hogy ez már az enyém. A következő néhány nap a kiütések halványodni kezdtek. Úgy éreztem, nagy tehertől szabadultam meg. Elfogadtam, amit Isten igéje mond, és teljes szívvel hittem benne. Elmentem dolgozni, éltem a mindennapjaimat, majd egyszer csak azt vettem észre, hogy egyre kevésbé kell vakaróznom. Apránként elmúlt a viszketés, és eltűntek a kiütések is. A következő héten Isten teljesen meggyógyította Joe-t. Szabadnak éreztem magam, és azt tapasztaltam, hogy sokkal több dologra vagyok képes. Hinnünk kell Isten igéjében, vagy még nagyobb hitet kell kérnünk Istentől, mert az ő igéje által gyógyulunk meg. Rá kell állni hittel a gyógyulásról szóló igékre, meg kell azokat vallani, Isten igéje pedig átformálja az életünket, és gyógyulást hoz a számunkra.